Nagy tisztelettel köszöntök mindenkit a Haldorádó 2026 évi új termékeit bemutató filmünkben. Azoknak, akik figyelemmel kísérik a tevékenységünket, bizonyára feltűnhetett, hogy az új termékek forgalomba hozatala nem csak az adott év koratavaszára datálódik, hanem folyamatossá vált. Ennek az oka, hogy a fejlesztések és a tesztelések folyamatosan zajlanak, amikor ezek befejeződtek, akkor az adott termékcsalád forgalomba kerülhet. Ebben a filmben röviden bemutatjuk azokat az újdonságokat is, amelyek 2025 évben évközben kerültek forgalomba. De mielőtt erre rátérnék, engedjenek meg nekem egy rövid történelmi visszatekintést. 1997. december 1-én nyitotta meg a Haldorádó horgászbolt a kapuit, tehát 2025-ben ünnepeltük a 28. születésnapunkat, idén 2026-ban pedig már a 29. születésnapunkat ünnepelhetjük, hamarosan 3 évtizede működik a vállalkozásunk. No és hogy jutottunk el idáig? Továbbra is a fő márkánk, a meghatározó brandünk a Haldorádó. De emellé csatlakozott az évek során további 3 olyan meghatározó márka, amelyek együtt vagy külön-külön is komplett megoldást kínálnak a különféle horgászmódszerekhez. A Haldorádó, mint fő gyűjtőmárka, elsősorban a pontyos, a féderes és utóbbi időben már a harcsás csalogatóanyagokat és kiegészítőket tartalmazza. A következő meghatározó márkánk az a Bidöme, amely a féderes termékeknek a gyűjtőmárkája. Ebben találhatók meg a magas minőségű féderbotjaink, orsóink és minden, ami teljessé teszi a féderhorgászatot és maximálisan kiszolgálja azt. A Black Edition, a nagy pontyos almárkánk, ebbe kerültek bele azok a magas minőségű horgászbotok, orsók és egyéb kiegészítők, amelyek professzionális megoldást kínálnak mind a kezdő, mind pedig a legmagasabb szintű fanatikus pontyhorgászoknak egyaránt. És itt van a sor végén a 4. általunk képviselt márka, a Kaiwo, amely Kína egyik legismertebb, kizárólag magas minőségű horgászbotokat előállító gyára és önálló márkája. Eredményes munkánkat értékelve 2025-ben megkaptuk a kizárólagos európai forgalmazói jogot. Nagyon büszkék vagyunk arra, hogy a gyár által előállított, szinte törhetetlen, kiváló minőségű spitzbotokat kizárólag mi forgalmazhatjuk egész Európában, de azt gondolom, hogy ez a fajta együttműködés igazából attól válik értékessé, hogy olyan horgászbotokat készítenek kizárólag számunkra, amelyek viszont az európai horgászmódszereket maximálisan kiszolgálják. Nem titok, az eddigi Bidöme féderbotok is természetesen Kínában készültek. De ott, azokban a gyárakban mi egyek voltunk a sok között. Míg most a Kaiwo kizárólag nekünk készít Európában olyan horgászbotokat, amelyek a legmagasabb szintű horgászatot teszik lehetővé, mind a nagypontyhorgászatban, mind a féderhorgászatban, mind pedig a pergetőhorgászatban vagy a harcsahorgászatban. Némi túlzással ez olyan, mintha lenne egy saját horgászbot gyárunk, ahol azt várják, hogy milyen kívánságunkat tudják teljesíteni. Tehát ezt felfogni sem tudom, hogy mekkora lehetőség számunkra, illetve a velünk együtt dolgozó partnerek számára, és biztos vagyok benne, hogy ezzel a gyárral, amely több mint 20 éve készít nagyon magas minőségű horgászbotokat, ötvözve a mi szakmai tapasztalatainkkal és a ti igényeitekkel közösen olyan horgászbotokat tudunk a jövőben készíteni, amelyek kiemelkedőek lesznek nem csak Magyarországon, hanem Európa szerte. Közös munkánk kézzelfogható darabjai már 2025 év őszén forgalomba kerültek. Elsőként a Black Edition Kaiwo Long Range, azaz nagy távolságú horgászathoz kifejlesztett nagypontyos horgászbotok kerültek forgalomba, 3 különböző hozban, 360, 390 és 425 cm-es változatokban. Az erről készült részletes filmet és bemutatót már láthattátok, így különösebben nem szeretném az időt azzal húzni, hogy ezeket részletesen bemutatom, de 2 dolgot azért szeretnék kiemelni. Az egyik az az exkluzív csomagolás, amelyben minden horgászbot megjelenik. Ezeknek a csomagolása olyan, mint egy ékszerdoboz, ezzel is kiemelve a rendkívül magas minőséget. Továbbá a különlegesség ezeknek a horgászbotoknak, hogy a Kaiwo a rendkívül magas szintű gyártástechnológiával és az alkalmazott legmagasabb toréj
T1100G M40X karbon alapanyaggal ötvözve el tudta azt érni, hogy akár 3 vagy 4 részre osztva ezek a horgászbotok megőrizték rendkívüli erejüket, rugalmasságukat, feszességüket, miközben rendeltetésszerű használat mellett törhetetlenek. Örömmel jelentem, hogy a vásárlói igényeket maximálisan figyelembe véve ez a horgászbot család további 2 értékes taggal bővül. Az egyik, az egy 5 libra tesztgörbéjű erősségű, 395 cm hosszúságú Spod and Marker megnevezésű horgászbot. A megnevezésből ki lehet találni, hogy ez egy etető, illetve meder feltérképezéséhez maximálisan megfelelő horgászbot. És itt van a család legrövidebb, 3 méter hosszúságú változata, amely 2,75 libra tesztgörbéjű. Ez a behúzós horgászatokhoz, illetve a csónakból való horgászatokhoz lett kifejlesztve, azokhoz ajánlott. A horgászbotok dobozán nagyon sok hasznos információt feltüntettünk. Ezek közül talán az egyik legérdekesebb az, hogy mi az a maximális dobótávolság, amit el lehet érni ezekkel a horgászbotokkal, megfelelő végszereléket használva. A 425 cm hosszú változattal ez akár 200 méter is lehet. Nagyon sokan kétkedtek ebben, hogy ezt valóban el lehet érni. Éppen ezért 2025 év őszén, amikor megrendeztük a második Haldorádó közönség találkozót, annak a keretein belül megrendezésre került az első Kajvó távdobó bajnokság. Az ide érkező versenyzők mindegyike azonos felszereléssel és a 425 cm hosszú változattal dobhatott. Az ott megjelent nevezők és versenyzők mindegyike amatőrnek vallotta magát, és közülük egy kiemelkedő teljesítménnyel 197,5 méterrel Kazán István nyerte meg ezt a távdobó bajnokságot. De volt több olyan versenyző, aki az addigi 60-80, maximum 100 méteres dobótávolságát képes volt ezen a versenyen 40-50 méterrel is túlszárnyalni. A Kajvóval történő szoros együttműködés egyik újabb mérföldkövét jelentették a 425 és a 395 cm-es Longcast féderbotok megjelenése. Ezek a horgászbotok kifejezetten a nagy távolságban történő féderezést szolgálják, és immár boldogan mondhatjuk, hogy több ezer elégedett felhasználótól kaptunk olyan pozitív visszajelzéseket, amelyek azt taglalják, hogy ezzel a bottal mennyivel megnőtt az a dobástávolság, amit elértek, és milyen szinten nőtt a dobásbiztonság. És a korábban kinkeservesen elért távolságokat, 80-90-100 métert már magasan túlszárnyalták, akár 10-20-30-40 méterekkel. Ráadásul ezekkel a horgászbotokkal nem csak lényegesen távolabbra lehet bevetni a végszereléket, hanem sokkal pontosabban is. Aki szeretne megbizonyosodni arról, hogy ezek a botok mit tudnak valójában, azoknak azt javaslom, hogy tekintse meg a Gáborral közösen forgatott filmünket, melyet a látóképi víztározón készítettünk. Egyre népszerűbb a folyóvízi horgászat, és nagyon sokan szeretnének a nagy folyóinkon, tehát a Dunán és a Tiszán is eredményesen horgászni. Ennek az eredményességnek a záloga az, hogy nagyobb távolságra minél nagyobb tömeget be lehessen juttatni, és azt ott stabilizálni. Ennek azért eddig voltak technikai korlátai, ugyanis ezeket az extrém tömegeket csak olyan horgászbottal tudtuk bejuttatni, amelyek tulajdonképpen alkalmatlanok voltak a horgászatra. Hogyha pedig olyan horgászbotot választottunk, amely alkalmas a halfogásra, ott meg attól kellett félni, hogy darabokra törik a kezünkbe. Most a Kajvóval történő szoros együttműködésnek hála, immár rendelkezünk egy olyan folyóvízi horgászbot családdal, amely az Extreme 500 River Feeder névre hallgat. De hogy miért 500? Hát azért, mert ezekkel a horgászbotokkal akár 500 grammot, tehát fél kilót is képesek vagyunk bejuttatni a vízbe, anélkül, hogy attól kéne tartanunk, hogy a szétrobban a kezünkben. Két jó hírem is van azok számára, akiknek most felcsillant a szeme, hogy ilyen extrém terelhetőségű botot foghatnak kezükbe. Az egyik az, hogy ezek a horgászbotok már úton vannak, és tavasszal a folyóvízi szezonra ide is érnek, és már kézzelfoghatók lesznek. A másik pedig, hogy ezeknek a horgászbotoknak a részletes bemutatójáról, valamint arról, hogy milyen területeken lehet ezeket eredményesen használni, már több látványos filmet is forgattunk, melyek hamarosan láthatóak lesznek a Haldorádó Fishing TV YouTube csatornáján.
A féderhorgászat azonban nem merül ki kizárólag a nagy távolságú és az extrém folyóvízi horgászatban. Van ennek egy sokkal népszerűbb ága, amely nem más, mint a metódféderhorgászat, melyhez szintén készülnek már a megfelelő eszközök, amelyek akár a versenyszerű horgászatot, akár a finom metód horgászatot ki fogják tudni szolgálni. Ezeket azonban még nem mutatjuk meg, de 2026-tól ezek is elérhetők lesznek. De a 2026-ban forgalomba kerülő új horgászbotok és fejlesztések sora ezzel még messze nem ért véget, hiszen van még egy nagyon fontos horgászmódszer, amely igényeit szeretnénk kiszolgálni ezekkel a kiváló minőségű horgászbotokkal, ez pedig nem más, mint a pergető horgászat. Már 2025-ben egy Diós Laci barátommal a Dunai harcsapergetés során elindult az a kapcsolat, elindult az a közös munka, amelynek már előttem látható a 2 mintadarabja. Ezek olyan harcsa, illetve sülőpergető botok, amelyek elsőként a csónakos horgászatot szolgálják ki. De nem árulok el titkot azzal sem, hogy újabb, olyan meghatározó szakértőkkel, neves pergetőhorgászokkal sikerült megállapodni, akik segítik a munkánkat, és ezek újabb, professzionális pergetőhorgászbotokban fognak kiteljesedni 2026-ban. Az eddig látott és elhangzott információk alapján bizonyára mindenki számára egyértelművé vált, hogy viszonylag rövid idő alatt nagyon komoly sikereket értünk már el a Kaivo-val. Különösen büszke vagyok arra, hogy elindult egy Kaivo értékesítési bolt hálózat, ebbe már több ismert, meghatározó magyarországi horgászbolt becsatlakozott, de termékeink iránt való érdeklődés már rég átlépte Magyarország határait, és jelen pillanatban összesen 10 különböző országban érhetők el, vásárolhatók már meg ezek a termékek, míg a Haldorado brand által képviselt további termékek közel 20 országban vannak jelen a világ különböző pontjain. Mit sem érnének a botjaink, hogyha nem lenne hozzájuk tökéletesen passzoló, megfelelő nagyméretű orsó, kezemben látható a Black Edition 14000-es LCS orsó, amelynek már a doboza is szemlélteti, hogy egy nem hétköznapi orsó lapul benne. Ez egy nagyméretű nyeletőfékes orsó. A csomagolása is jelzi, hogy azért szintet léptünk, hiszen kibontva láthatjátok, hogy milyen kis exkluzív portéka ez. Az orsó egy szivacsal bélelt díszdobozban kerül forgalomba. Itt láthatjátok külön a hajtókart, egy deep spool, vagyis egy mély dob, illetve egy normál méretű dobbal kerül forgalomba. Egy nagyon exkluzív megjelenésű mat fekete orsó, nyeletőfékes orsó, mely eddig hiányzott a kínálatunkból, de már ő is itt van. 2026 évtől 3 különböző méretű, illetve típusú orsóval bővítjük a meglévő kínálatot. Elsőként kezemben a BC14000 LCS nagyméretű nyeletőfékes orsó, illetve ennek lesz egy extrém nagy zsinórkapacitást biztosító változata, az FD verzió, mellyel akár 1500 méter 30-as zsinort is felcsévélhetünk a dobra, kiváló behúzós horgászatokhoz, akár mondjuk egy tiszatavi horgászversenyhez, ahol no limit van, illetve lesz egy nagyon szuper spot orsó, mely tökéletesen passzol a spotbothoz. Ennek az orsónak a neve Black Edition 14000 Long Range Spot, melynek az a különlegessége, hogy extrém lassú dobemelést biztosít, illetve 128 cm zsinór betekerésére képes ez az orsó, megkönnyítve az etetést, illetve a dobós horgászatokat. Nincs az a mennyiségű horgászcucc, amit ne tudnék magammal vinni a vízpartra egy-egy túra során, de gondolom ezzel nem vagyok egyedül, és hogy ezt a horgászat alatt is hatékonyan tudjam használni, és átláthatóan meg is találjam őket, elengedhetetlen a megfelelő tárolóeszközök használata. A 2025-ös évben, évközben már forgalomba kerültek különböző tárolódobozok a Haldorado termékkínálatában, melyek itt láthatóak előttem. A kék címkések a féderhorgászok, még a zöld, illetve a sárga címkések pedig a pontyhorgászok igényét elégítik ki. Ezekről a dobozokról már több kisfilmünk is megjelent a Haldorado YouTube csatornáján.
Én kettőt szeretnék kiemelni, mely személyes kedvencem is, mivel főként pontyra horgászom és a Dunán. Az első az a hosszú előkék tárolására szolgáló előke tartó doboz, melyben a hosszabb előkék is kényelmesen elférnek és biztonságban tudjuk tárolni, illetve minden egyéb hasznos kiegészítő tárolására szolgáló CarPro Box. Ez el tud nyelni mindent, kapcsot, forgót, horgokat, előkezsinórokat, minden belefér, amire a vízparton szükségünk lehet. Ezen dobozok közös jellemzője a precíz kivitelezés, magas minőség, tartóság és a kedvező ár. Következik egy olyan termékcsalád, amely szintén már 2025 év nyarán forgalomba került. Hát azt gondolom, hogy ha valaki kora hajnalba, késő este, vagy akár éjszaka horgászik, az itt előttünk látható lámpák valamelyike nélkülözhetetlen a horgászatai során. És azért vagyunk ilyen szépen felsorakozva itt hárman a termékek mögött, bár nyugodtan a csapat többi tagját is ide lehetett volna hívni, mert mindenkinek megvannak ezen szűk termékcsaládon belül is a kedvencei. Az itt látható lámpák közül, amelyek között van helymegvilágító lámpa, van kempinglámpa, sátorlámpa, illetve fejlámpák. Ezek közül az én személyes kedvencem, ez a HL Cap Pro névre hallgató, kicsi helyet foglaló, a baseball sapkára felcsíptethető fejlámpa. Az én személyes kedvencem ez az összeállítás, amely Camp Lamp Set névre hallgat, és nem csak horgászatkor lehet ez praktikus választás, hanem például mi nagyon sokszor járunk a családdal kempingezni, és egy ilyen párnapos kirándulásra tök jó az, amikor a lámpaszettek beleférnek egy ilyen kis kofferba, van benne egy kis sátorlámpa, egy fejlámpa, és egy ilyen nagyobb hatótávolságú reflektor, ami ráadásul powerbankként is üzemel. Nagyon praktikus, nagyon szeretjük ezt, amikor szabadban tartózkodunk. Az én személyes kedvencem a lámpák széles szortimentjében a PB Cam Gold névre hallgat. A szethez tartozik egy távirányító is, mellyel szabályozható ennek a szuper lámpának a kibekapcsolása, illetve a lámpa fényerejének az erőssége. Többféle funkció van ebbe a lámpába építve, illetve kiemelném, hogy nagyon hasznos, hogy 2 USB csatlakozó is tartozik ehhez a lámpához, mely kiválóan alkalmas különféle elektronikai dolgok töltésére, mint másik fejlámpa, telefon, tablet, illetve egyéb kiegészítő. Ezekről a kiváló lámpákról is természetesen készült már egy komplett termékbemutató film, amelyet megtaláltok a csatornánkon. A PVA beges módszer egyre népszerűbb az utóbbi időben a pontyhorgászok között. Főleg azon horgásztársaink használják ezt előszeretettel, akiknek csupán néhány órájuk van arra, hogy kijussanak a vízpartra, hódoljanak a kedvenc hobbiuknak, és akár reális esélyük nyíljon egy-egy szebb ponty megfogására. A módszer lelke a kiváló minőségű PVA termékek. Itt egyszerűen nem lehet szó silány minőségről, hiszen az mind az eredmény rovására fog menni. Gondosan ügyeltünk arra, hogy a termékcsalád itt is egy teljes megoldást kínáljon a horgászok számára, így a rendszerben megtalálható a 25 és 44 mm-es PVA háló, a hozzá szükséges PVA utántöltők, a tasakok 2 méretben, egy kisebb, illetve egy nagyobb, a hosszú szárú fűzőtű, illetve a töltéssegítő kiegészítők. A PVA hálórendszerünk tartalmazza a töltőcsövet, a rajta lévő PVA hálót természetesen, ami egy sűrű szövésű, nagyon erős háló, illetve a tömködőt. A PVA beges technika rendszer másik nélkülözhetetlen eleme az a megfelelő méretű és formájú ólom. Ez a mi kínálatunkban is megtalálható 33 g-tól egészen 143 g-ig 10 g-onkénti osztással. Ehhez a módszerhez a szükséges ólomnak kocka alakúnak kell lennie, így a PVA tasakba beletöltve nem fog a tasak össze-vissza kóvályogni dobás közben, hanem még nagyobb távolságra is pontosan lehet azt majd eldobni. Az ólom talpába van belesüllyesztve egy gumi ágy, ebben rögzül a forgókapocs, és a megfelelő rövidségű előkével használva egy nagyon agresszív, nagyon fogós végszeréket készíthetünk el.
szerettük volna megkönnyíteni a horgászok dolgát, így elkészítettük ennek a kész, komplett, horoggal ellátott változatát is. Ahogyan az olmoknál is elmondtam, a szerelékeknél is megvan a teljes méretsor, azaz 33 g-tól 143 g-ig tudunk kész szereléket választani. Ezek a szerelékek mind egyedileg kézzel készülnek, amelyik áll egy nagy végfülből, így csupán a dobóelőke végébe be kell hurkolni azt. Itt alul egy karikás forgókapocsal indul a horogelőke, ami a szabadabb csalibonzgást teszi lehetővé, és egy puha fonott előkén érünk el az ideális méretű horogig, amelynek az előke hossza 12 cm, így mutatom, garantáltan nem fog gubancolni még akkor is, ha nem PVA-tasakkal használjuk, hiszen nem lóg túl az ólom vezetőszárán. Hasznos apró cikkek és kiegészítők nélkül egyetlen egy módszer sem ér semmit. Nagyon közhelyes ez, de hát mindenki tudja, hogy egy jó horogbefordító, egy megfelelő csalitüske vagy egy jól megkötött horogelőke nélkül azért sokkal nehezebb bármelyik módszert magasabb szinten művelni. Na most nem találtuk fel a spanyol viaszt, a kínálatunkban már sok-sok éve elérhetők különféle apró cikkek és kiegészítők, azonban ahogy változnak a felhasználói igények, ahogy egyre jobban elmélyedünk egy-egy horgászmódszerben, és szeretnénk ezeket kiszolgálni, ezekkel nekünk is lépést kell tudni tartani, így nem kérdés, hogy 2025 végétől, amely igazából 2026-ra fog kiteljesedni, teljes egészében alapjaiban megreformáltuk a hasznos apró cikkek tárházát. Az itt látható kicsi, de annál hasznosabb termékek önálló, egyesével történő bemutatása az teljesen esélytelen ebben a filmben, hiszen ez önmagában kitölteni a teljes műsoridőt. Így csak tulajdonképpen szemezgetve fogunk kiragadni ezekből egy-egy darabot, és mindenki a saját kedvencét fogja bemutatni, mert folyamatosan egyébként dilemma, hát mondhatnám azt is, hogy vitatéma, hogy végülis mi kerüljön ezek közé, mert mindenki ragaszkodik valamihez, de úgy döntöttünk, hogy leszűkítve azokat tesszük bele, amelyeket mi a leghasznosabbnak véljük, és rendszeresen használjuk. Kezdem a sort, és a nagy kupacból egy olyan terméket szeretnék kiemelni és megmutatni, amely rendkívül praktikus. Én igényes és precíz ember vagyok. Nagyon bosszant az, amikor a féderbotom mondjuk egy folyóvízi horgászat során annak a vége, a kövezése le van téve és karcolódik. Egy nagyon egyszerű megoldással ez a jövőben meggátolható, illetve a botnak a legvége megvédhető. A kályvóval közösen hozzuk forgalomba azt a gumidugót, amelyet egyszerűen a bot végén ráhúzva már is védetté tehető. Ráadásul ez a gumidugó, ez az új folyóvízi féderbotjainknál szériatartozék lesz, a csomagban megtalálható lesz, de természetesen külön is megvásárolható. De ugyanígy ráereszthető nem csak a féderbotra, hanem a boilis horgászbotunknak a végére is. Igaz, kicsit körülményesen lehet ráhúzni, de mint látható, rá tudtuk tenni. Így a feltámasztott botnak a végét sem karcolja össze, megvédi azt is. Az itt látható hasznos apróságok közül már nagyon sok be lett mutatva különböző horgászfilmekbe. Egyet azonban szeretnék kiemelni, ami még sehol nem kapott szerepet. Ez a különleges kis dobozka, ez a Flat LED Set névre hallgat. Ez 10 darab ilyen kis tárcsát tartalmaz, egy ilyen tárcsán pedig 13 g-nyi ólomszalag található, és ami a legjobb, hogy ezek a szalagok 0,1 g-onként vannak jelölve, tehát nagyon könnyen ki tudjuk súlyozni a használható úszónkat. Ezt ollóval le tudjuk vágni, és így tudjuk méretre szabni ezt a szalagot, amit csak rá kell tekelnünk a zsinórra, és ki is van súlyozva az úszónk. De van egy más felhasználási alternatívája is ennek, még pedig az, hogyha pelletféder kosárral horgászunk, és kicsinek találjuk annak az öntömegét, akkor ezt rá tudjuk tekerni a kosáron belül található vezetőszár részre, ezáltal tudjuk növelni annak a méretét. És ami a legjobb ebben, hogy használat után akár a kosárról, akár az úszós végszerékről ez levehető, visszatekerhető ide erre a kis tárcsára, és egy életre meg van oldva az ólom szalag vásárlás egyetlen ilyen doboz beszerzése esetén. Egy újabb hasznos kis kiegészítőt szeretnék mutatni, mely a személyes kedvencem, Inox Lock névre hallgat. Nagyon hasznos folyóvízi horgászatok során, vagy akár csatornapecáknál, amikor is egy plusz biztosítékot ad ez a kis segédeszköz, hogy ne vegye ki a hal a botot az állványból. Maga a termék az így néz ki, egy nagyon
szuper kis inox kiegészítő, meg is mutatnám, hogy működik használat közben. Egy egyszerű botvég segítségével rögzítjük, mehet bele a horgászbotnak a nyele, és egy dupla gumis pánttal tudjuk fixálni. Ez olyan stabilan fogja, hogy lehetetlen, hogy a hal kiszedje botunkat, főleg folyóvízi horgászatok során nagyon hasznos ez. Eltörni nem fog, hiszen fém ez a kis segédeszköz, illetve dupla gumi, ami segíti a rögzítést, de egyetlen gombnyomással szabaddá tehető, a bot kivehető, és kezdődhet az akció. Gáborral közösen forgatott Távoli pontyok és amúrok című filmünkben, melyet a híres Zajárki tavon forgattunk, már láthattátok, hogy újfajta láncos swingereket használtunk. Nagyon kedvelem ezeket a duci swingereket. Mutatnám is, hogy milyen verziókkal bővítettük kínálatunkat. Itt a mini duci swinger, mely a legkisebb súlyú a kínálatban. Kifejezetten ajánlom azoknak a féderhorgászoknak, akik elektromos kapásjelzőt is használnak, illetve átlagos pontyhorgászatok során is jó választás, amikor nem horgászunk nagy távolságban. Ez követi a Duci Maxi Swinger, melyet a filmben is használtunk. Amint láthatjátok, 4 különböző színben kerül forgalomba. Nekem nagyon bevált, akár dobós, illetve behúzós horgászatok során is, közepes távolságra való horgászat során. A Swinger Sortiment következő és egyben legkülönlegesebb tagja a Bovden Magnet névre hallgat, mely egyfajta átmenet a láncos, illetve a merev swingerek közt, hogy a nevében is benne van, egy mágneses csiptető tartozik a swingerhez, illetve a lánc része félmerev. A Swinger család utolsó tagja, amit beszeretnék mutatni nektek, az nem más, mint a Micromagnet Swinger. Ez egy 4 tagból álló swinger set, ami egy ilyen jófajta kis kofferba kerül forgalomba. 4 féle szín található ebben a setben, zöld, kék, sárga, piros. A súlyrész ezen a merevkaros swingeren állítható, illetve, mint ahogy a nevében is benne van, ez a pattintó része mágneses. Aki sokat jár a vízpartra horgászni, az bizony találkozott azzal a jelenséggel, hogy páralecsapódás. Ez azzal jár, hogy reggelre minden cuccunk csuron víz lesz, kezdve a telefonunkkal, a kocsikulcsunkkal, a horgászengedélyünkkel, és talán a legfontosabb dologgal, a csalinkkal, és az előre megkötött előkéinkkel, de még folytathatnám a sort. Ennek a kiküszöbölésére van egy nagyszerű alternatívánk, az EVA tároló dobozok. Ezek a vízálló, strapabíró műanyaggal, erős cipzárral ellátott, átlátszó fedelű dobozok tökéletesen megvédik a belehelyezett cuccainkat. Az előttem lévő Carpe set 5 darabból áll, amelyben van egy 34 centis doboz, illetve 3 darab 11 centis doboz, illetve van egy 36 centis nagyméretű doboz, amiben ezek helyet kaptak. További jó hír, hogy a 36 centis és a 34 centis külön-külön is megvásárolható. Az EVA tároló rendszerünk további 3 elemét mutatnám be. 20, 24 és 27 cm-es méretben érhetőek el, de mint látszik, nekik már mások a formájuk. Én személy szerint bojli tárolására használom, hiszen a legnagyobba több kiló bojli is elfér. Ezek az EVA tárolók külön-külön vásárolhatóak meg, de van egy jó hírem, ha kiürülnek a dobozok, ezek egymásba is helyezhetőek, így még kevesebb helyet foglal az autónkba. A
modern pontyhorgászat megfelelő halvédelmi eszközök nélkül a mai világban elképzelhetetlen, sőt a legtöbb helyen kötelező, és Vize válogatja, hogy miért írnak elő. A mi termékkínálatunkban is megtalálható több fajta. Már is itt van a két alapmodell, az egyiket a féderhorgászoknak, még a másikat pedig a pontyhorgászoknak kínáljuk. Mindkettő jellemzője, hogy viccatlan bevonatot kapott, illetve a rajtuk található mércével meg tudjuk mérni a halunk hosszát. A következő kategória egy oldalfallal ellátott verzió, mely belsejében található egy 80 cm hosszú mérőskála, és akár mérőzsákként is tudjuk használni. A merevített oldalfalak megakadályozzák a hal kicsúszását mérlegeléskor, illetve visszaengedéskor is biztonsággal tudjuk szállítani a halat a vízhez. Itt látható előttem kínálatunk legmagasabb kategóriájú halvédelmi eszköze, egy állványos ponybölcső, melynek különlegessége, hogy 6 darab állítható lábbal rendelkezik, mely kedvezőtlen talajviszonyoknál is könnyen felállítható, akár egy dunai kövezésen is. Így rendkívül stabil, és garantáltan nem fog belőle kifordulni a hal. Az itt látható ponyva nagy segítségünkre szolgál, amikor készülünk fotózáshoz vagy mérlegeléshez, és megnyugszik alatta a hal. A bölcső belső anyaga egy rendkívül halbarát puha anyagból készült, és a két végén található hálós rész pedig segít kivezetni a felesleges vizet. És így nem leszünk nyakig vizesek, ameddig elkészül a fotó. A bölcső összezárása is rendkívül gyors és praktikus. A két tépőzárat először behajtjuk, majd utána a végén található dupla lábakat behajtjuk, és egy mozdulattal meg is vagyunk, és szállítható. Termékkínálatunk meghatározó részét képezik a zsinórok, ugyanis mindenki használ zsinort, ez nem kérdés. Ezek jelen pillanatban két részre oszthatók, vannak a kifejezetten nagypontyhorgászathoz optimalizált változatok, és vannak a féderhorgászathoz való zsinórok. Féderhorgászathoz jelen pillanatban 6 féle színű főzsinort kínálunk, ezek közül az új változat a sárga színű, amely nagy segítség lehet éjszakai horgászatoknál, és immár a szortimentben megtalálható felvastagodó monofil dobóelőke is, Tapered Leader Line néven, amely a metodozások során lehet nagy segítség. És itt vannak a pontyos változatok, amelyeket Peti mutatja be. Nagypontyos bojlis zsinórválasztékunk tagjai. Fluo sárga, fluo zöld, arany, fluo narancs, fekete, illetve mivel nagy igény mutatkozott, egy új taggal bővült ez a széles zsinórválaszték, áttetsző, víztiszta színű zsinórral, ami kiválóan alkalmas bányatavi horgászatokhoz is. Elérhető méretek 0,25, 0,30, 0,35 és 0,40 mm. Jelentéktelen apróságnak tűnik a kezemben látható világító úszóknak a kínálata, amely immár a szortimentünkben szintén elérhető, sőt ez már az elmúlt év nyarán forgalomba került, de azok számára, akik éjszaka is horgásznak úszós készséggel, vagy mondjuk a késő őszi időszakban ragadozó halakra horgásznak, na azoknak nem jelentéktelen. Nagyon nagy segítség, ráadásul ezek nagyon strapabíró, nagyon ellenálló úszók, ha megsérül esetlegesen az úszó teste is, akkor sem ázik be, mert egy speciális habból készültek, ugyanakkor az elektronika világító rész szintén vízhatlan, nagyon jó fénye van, mindegyiknek, nagyon messziről jól látható, de igazából mindent bemutattam a szintén nyár folyamán megjelent részletes bemutatóban, akit érdekelnek további részletek, megtalálja ott abban ezeket. Most egy éles váltással, egy teljesen más halfajtát megcélozva mutatom be azokat az újdonságokat, amelyek első családtagjai már 2025 koratavaszán forgalomba kerültek. A csomagolásból már jól látható, hogy itt a harcsázáshoz kifejlesztett csalogatóanyagokat szeretném bemutatni. Persze tudom, most így mindig elmosolyodok, amikor
a kétkedőknek a hangját hallom, hogy ja, Istenem, már megint milyen baromság ez, hát bólival és pelettel horgászunk harcsára, hát hagyjuk már ezt, amikor az halat eszik. Na most biztosra veszem, hogy azok, akik nézik ezt a videófilmet, azok között is jó néhányan vannak olyanok, akik már jártak úgy, hogy pontyozás közben fogtak harcsát, lehet ez akár metódfigyelszerelék, vagy bólis szerelék. Sőt, az is megfigyelhető, főleg a nyári időszakban, hogy a pontyoknak szánt csalogató etetésre, amely elsősorban bóliból, peletből áll, bizony ráállnak a harcsák, és addig, amíg ki nem fogják onnan a nagybajszúakat, addig pontyot nagyon nehéz fogni. Na most nyilván az ötlet az nem Magyarországról, hanem mondjuk egy távolabbi országból, elsősorban Spanyolországból, az Ebro folyóról származik, ahol viszont egyértelműen a harcsahorgászatnak az első számú legeredményesebb módszere a peletes harcsázás. Az elmúlt évben 2 különböző ízesítésű, liver and monster crab, valamint halibut extra ízesítésű peletekkel és bojlikkal léptünk piacra. Egyébként megdöbbentett minket is ezeknek a termékeknek a sikere. Nagyon sok szép harcsát fogtak vele azok, akik rászántak az időt, és folyamatosan is etettek ezekkel. És ez most kibővül egy teljesen új ízzel, a Brutal Squiddel. Minden ízváltozat elérhető 24 és 28 mm-es átmérőjű peletben. Ezek között van 5 kg-os gazdaságos kiszerelés és 1 kg-os normál kiszerelésben is. Megtalálható a kínálatban 24 és 30 mm átmérőjű bojli is. Van ezeknek csalizó változata is. A peletek szintén 24 és 28 mm-es átmérővel és középütt furt, a hajszalőkére való felfűzést megkönnyítő változatokban érhetők el. A sort nagy felhajtó erejű, bloody, azaz vérző pop-upok teszik teljessé. Ezeknek az átmérője 28 mm, ezt nem önállóan, hanem más csalika kombinálva célszerű használni, vagy akár lehet mondjuk puha testűeket is a segítségével megemelni és még fogosabbá tenni. A harcsás programunk meghatározó részét képezik azok a Haldorado Predator catfish rigek, amelyek tulajdonképpen komplett kész harcsás végszerelékek. Ezeket kollégáim készítik a legjobb minőségű alapanyagok felhasználásával. Immár 11 különböző változatban érhetők el. Az újdonság a catfish rig 11-es számú, amely a Klonker rig névre hallgat. Ez pontosan ugyanaz a végszerelék, mint amit Franciaországban a Rhône folyón használtunk a kutyugató harcsahorgászat során. Mivel a kutyugatás Magyarországon is egy nagyon népszerű horgászmódszer, de sokak számára problémát jelenthet ennek a végszereléknek a precíz elkészítése, innentől kezdve már ez sem jelenthet problémát, hiszen itt van profi módon elkészítve. A harcsás kiegészítők sorát egy nagyon praktikus, kedvező áru és egyszerűen használható harcsás kapásjelzővel zárnám. A neve Blue Cat Mini, 2 darab kapásjelző található a dobozban. Ezt a botra kell rácsiptetni, az akasztófület a főzsinórra ráilleszteni, majd amikor a hal görbíti a botot, meghúzza a zsinort, akkor működésbe lép. Rendkívül egyszerű és hatékony. A pontos működését az Ebron készült harcsás filmemben meg tudjátok nézni. Elérkeztünk a nagypontyos csalogatóanyagokat bemutató részhez, és ezek közül is az előttünk látható Max Motion termékcsalád a legszélesebb repertoárt kínáló változat, amelyben tényleg minden megtalálható, ami a nagypontyok szelektív horgászatához szükségeltetik, és ezek közül 2 ízesítést, 2 termékcsaládot emelünk ki elsőként, ezeket fogjuk bemutatni, de további meglepetésekkel is szolgálunk majd. És nem véletlenül áll mellettem ez a 2 fiatalember, így megrettenve, majd minden feloldódnak, akik viszont rendkívül sok munkát tettek abba, hogy ezek ilyen formában megjelenhetnek, és ennyire fogósak lehetnek. Elsőként Patrik, hozzád fordulok, az előtted látható Amur bojlival, talán a megjelenés előtt te horgáztad a legtöbbet, te tetted hozzá tudásodat, tapasztalatodat legnagyobb mértékben, hogy végül ez így ebben a formában megjelenhetett. Kérlek, mesélj a tapasztalataidról, illetve mesélj arról, hogy miért több ez, mint bármilyen más átlagos bojli, és mitől válik szelektívvé az amurok számára. Így van, már május közepétől elkezdtem használni ezt a csalit, és nagyon kíváncsi voltam, hogy mire képes.
Hát az eredmények engem is megleptek, mert már május végén is sikeresen fogtam vele amúrt, és ráadásul én vadvízen horgászok, szinte 99%-ban. Igen, ez nagyon fontos dolog, hogy az esetek döntő többségében az emberek ilyenkor hajlamosak arról, hogy ja persze, mert könnyű ott, ahol horgászol, ott csak amúrt lehet fogni, nincs is más a vízben, de te kizárólag Dunaújváros és környékén lévő vadvizeket, főleg a Dunát, a Dunaújvárosi öblöt horgászod, ugye? Így van. Idei első amúrom. Úgy látszik, az amúrból jól működik. Elsőként az öbölbe próbáltam ki, mint említettem már a májusi hónapban. A víz még alig volt 15 fokos, de már is sikeresen fogtam több szebb amúrt, ami meghaladta a 10 kg-ot, és a bölcsőben pedig ugye láttam a bóli maradványokat, amit ürítettek, úgyhogy szinte biztos voltam benne, hogy táplálkozzak az etetésen, és vissza is járnak. Ezen felbúzóban pedig a nyár folyamán az élő Dunán kergettem őket, az pedig szerintem... Hát ne szerénykedj, az brutálisan jó sikerült. Tehát azok az amúrok, amiket megfogtál, a legjobb mekkora volt? Ez egy nagyon vaskos, erős amúr volt. Hát sikerült megdöntenem idén az egyéni amúr rekordomat is egy 24 kg feletti hal személyében, amire én sem számítottam, de ez mindent vitt. Még most is kiráz a hideg, amikor emlékszem, amikor megfogtam. Amit még a bóliról érdemes tudni, kizárólag növényi összetevőket tartalmaz, semmilyen mesterséges aromát, kizárólag természetes aromát tartalmaz, nagy mennyiségben egyébként kendert is, ez érződik is az illatán, és az amúr óvatos táplálkozása miatt 3 méretben érhető el, melyek abszolút nem nagyok, 20, 16 és 13 mm. Ezek a süllyedő csalik gyakran eredményesebbek, hogyha ki vannak könnyítve. Ehhez kínálunk egy amúr pop-up boilit, mely 16 mm-es méretben található meg a dobozban, és ennek különlegessége, hogy 3 különböző színben van, sárga, zöld és a kevert szín zöld-sárga egy dobozon belül. És ugyanebbe a családba tartozik a carb szirup aroma amúr változata, melyet boilikra vagy akár főtt magvakra öntve is eredményesen használhatunk. És itt van mellettem másik vadvízi horgászunk, te talán még több napot töltöttél a Dunaparton, illetve a közelében található mellékágakon és csatornákon. Összeszámoltad, Norbi, hogy hány nap volt, amit beigszeltél végül? Igen, pontosan 252 napot horgáztam a Dunán, illetve mellékágaiban, és ez idő alatt rengeteg tapasztalatot sikerült szereznem az új Green Force nevű boili használata során. Ugye nem titok, hogy ennek a boilyának az ötlete 100%-ban tőled származik. Ugye a szakmád az szakács, te szeretsz különböző ízekkel, aromákkal és összetevőkkel variálni. Innen jött az ötlete ennek a boilyának is. Megmondom őszintén, hogy amikor először Norbi megkeresett ezzel, de ez már ugye nem 2025-ben, hanem már 2024 év végén megtörtént, akkor azt mondtam, hogy ezt felejtsük el, de nem hagytál békén, és elkészítettük ennek ugye az első mintaváltozatait, amit megkaptál március végén talán? Igen, március végén megérkezett, és amikor tudom, hogy kimentél talán április elején, amikor először horgáztál vele, és küldted az első fogásokat, azt hittem, hogy szórakozol velem, de ugye azért voltam kénytelen elhinni, mert a Norbi olyan fotókat is küldött és készített nekem, amelyek során ugye a halak, amikor ezt megették, akkor a végbélnyílásokon távozva, nem tudom másképp mondani, az a zöld trutyi volt ott, ami egyértelművé tette azt, hogy a halak ezt bizony elfogyasztották. Vadvízen az elmúlt évben, mennyit mondtam, majdnem 10 darab 20 feletti pontyot fogtál? Igen. Volt már valaha ilyen eredményes éved? Nem, még nem volt. A 2025-ös év volt a top, és Patrikkal brutális halakat sikerült fognunk ezzel a csalival. Mondjuk azok a halak, amiket mutattál nekem évközben, hát az elképesztő volt. Tehát tényleg még én is irigykedve néztem, de nagyon örültem annak, hogy tényleg ennyire hatékony csalit sikerült találni, mert azért tényleg, ami természetes vízi környezetben ennyire eredményes, az nagyon-nagyon ritka. Tehát lehet itt ezt magyarázni, hogy belenyúltunk, meg mit tudom én, elő volt etetve, vagy nem volt eletetve, tehát mindig találnak valami hülyeséget, amiben beleköthetnek az emberek, de a számok, a kifogott halak és azok mérete, az nem szól magyarázatra. Első 20 feletti hal pisztácia tesztboilival. Eddig nagyon jól teljesít, főleg ebben a nyári időszakban. Szerintem nagy kedvencem lesz. Egy szem 20-as pisztácia, egy vajsabb méz pop-uppal kikönnyítve.
Ezúton is gratulálok neked, és Patriknak is, mert nyilvánvalóan ti munkátok kellett ahhoz, hogy végül tényleg ez forgalomba kerülhessen. Te ugye a nyár elejétől kapcsolódtál bele a tesztelésbe, és akkor onnantól kezdve emelkedett ugye a te fogásaidnak is a száma, illetve mérete, mert ugyanis azt vettük észre, hogy ahogy növekszik a víz hőmérséklete, ez nem hogy lecsengett volna, hanem felerősödött. Mi lehet ennek szerinted az oka? Szerintem a halaknak a tápanyag szükségletével van párhuzamba, legalábbis erre gondoltam, mert én is ezt vettem észre, hogy a júniustól kezdtem el használni, és drasztikusan megnőttek mind a darabszámba is, mind súlyban is a fogásaim. Sok szép pontot köszönhetek neki. A csali sikerességenek egyik kulcsa szerintem az, hogy a tojáson kívül semmilyen állati fehérjét nem tartalmaz, és ez passzolt azokhoz az igényekhez, amire a halaknak szükségük van ebben az időszakban. Továbbá maga a boili színe is, mert ugye a halak látják a tónusokat a víz alatt, a Dunán is, nem kirívó, hanem ez a zöld szín abszolút megfelel ahhoz, hogy egy óvatos csali legyen a halaknak felkínálva, illetve ez a pisztáciakrémes aroma, ezzel a csípős háttérrel szerintem egy nagyon jó párosítás. Na és gondolom a legtöbb horgászban felmerül az a jogos kérdés, hogy meddig van értelme ezzel a csalival horgászni, vagy hány Celsius fokos vízhőmérséklettől van értelme elkezdeni ezzel etetni és horgászni? Mi ebben az egyértelmű tapasztalatod? Figyelj Gábor, én ezt nagyon pontosan meg tudom neked mondani, mivel mindig mérem a víz hőmérsékletét, és a 2025-ös évben, késő ősszel sikerült megfognom annak az évnek a legnagyobb pontját, egy 24 kg 30 dekás gyönyör érintetlen tőpontyot az élő Dunából. A víz hőmérséklete akkor 10,4 Celsius fok volt. És ez a fogásom megkoronázta a tavalyi szezont. Megjött az idei legnagyobb pontyom. Közel a november végéhez. A megfelelő taktikával sikerült becsapni. Hú, de boldog vagyok. Ezért megéri kint lenni. Jelen pillanatban a Max Motion termékcsalád 7 különböző ízváltozatot tartalmaz a pontyhorgászathoz, és egyet az amurhorgászathoz. A szelektív nagypontyhorgászathoz ajánlott boilik mindegyike tartalmazza a következő családtagokat. 4 különböző méretű long life, azaz főtt boili található, 16, 20, 24 és 30 mm-es méretekben, 24 mm-es soluble, azaz prémium oldódó boili. Itt van mellette a paszta, amely olmokra vagy akár csalira is rágyúrható. Itt a felső sorban kaptak helyet a csalizó boilik, ezek közül elsőként, amit mutatnék, az a Hard Hook Wafter névre keresztelt, könnyített, de ugyanakkor minimum 72 vagy akár még több órát a vízben kibíró, nagyon stabil és kemény boili, amely ellenáll egyébként az aprólag támadásainak is. Ez megtalálható 2 különböző változatban, az egyikben 24 és 30 mm-es, míg a kisebb dobozban 16 és 20 mm-es boilik találhatók. Ezek a legelszántabb, kifejezetten a környék legnagyobb halaira pályázó, akár hosszú időt a vízparton eltöltő horgászoknak ajánlottak. Ezzel szemben a Max Motion Dipped boili az egy nagyon intenzív, nagyon aromás boili, amely viszont nagyon gyors hatással bír, és akár úgy is eredményesek lehetünk ennek használatával, hogy közben nem kellett semmilyen más boilis terméket a vízbe bejuttatni, elegendő egy ólommal, vagy egy kis bagmixel kiegészítve keresőhorgászat során is használni. Ha van a környékben ponty, nagy valószínűséggel fel fogja venni, és most, hogy ez 3 kilós lesz, vagy 13 kilós, az már a horgász szerencséjén múlik. De egy biztos, nagyon gyors hatást biztosít. Itt van egy igazán finom, könnyű falat, a Max Motion Balance boili, amely 20 mm-es átmérővel rendelkezik. És a család legkönnyebb csalizó boilia, amelyben nagy felhajtóerővel is bír, ez pedig a Max Motion Pop-Up. Ebben a dobozban is 2 különböző méretű, 16 és 20 mm átmérőjű boiliszemek találhatók. A csalizó boilik fogósságát tovább fokozza, hogy mindegyik kivétel nélkül enyhébben vagy erősebben, de füstöl. Mindegyik vízbe kerülve folyamatosan, lassan zöld színt nyom ki magából,
amely a rendkívül intenzív aromával együtt még távolabbra juttatja el a csalogató hatását, és irányítja a horog felé a hőn állított pontyokat. Nem hiányozhatnak a kínálatból a kárbszirup, azaz tömény pontyos aromák sem. Minden ízváltozatnak megvan a megfelelő aromája, így itt van a zöld erő is. Továbbá ebben a flakonban rejtőzik a Pavia Bag aroma, ehhez kötődik a Pavia Bag Mix, természetesen ez is oldódás közben sejtelmes zöld felhőt nyom ki magából, és a sor végére hagytam a 2026 évi újdonságunkat, amely eddig a Max Motion termékcsaládban nem volt elérhető, ez pedig a Spod Mix. Egyre népszerűbb a spodos etetés, ahol ugye a parttól egyre távolabb etetőrakétával kell bejuttatni a csalogatóanyagokat. Ezekhez kínálunk minden boilinghoz passzoló ízesítésben, tehát nem csak ugye a zöld erőben, hanem a juharis banán, a nagyhal, a fűszeres vörösmáj, a Champion Corn, a spanyol mogyoró és az édes ananász ízesítésekben is több különböző méretű peletekből összeállított Spod Mixet. Nagy pontyos vonalunkon a másik meghatározó termékcsalád a Monster széria, melyben már egy rendkívül széles szortiment található, de Benő, szerintem a főtt boilik használatáról te is tudnál hitelesen mesélni, hiszen ezeket a 24 millis boilikat előszeretettel használod a nagy tavakon, kedvenc vizeden, a Balatonon. Így van, nagyon sok szép halat köszönhetek már ezeknek a csaliknak. Az elmúlt években sokat használtam őket. Nagy kedvencem különösen lehűlt vízben a fűszermáj. Ennek a Balatonon már köszönhetek több 20 kg feletti pontyot is. Míg fölmelegedett ízben a vajsevés tengeri rákkal sikerült egy nagyon szép tükröst is fognom, amiről egyébként filmet is készítettünk. Egy szó mint 100, nagyon kedvelem ezeket a csalikat, illetve sok szép halat is köszönhetek már nekik. A meglévő széles szortiment 2026 évtől egy bomba új ízkombinációval bővül, mely nem más, mint a Bors barack. A Fantázia név is tőlem ered, hiszen én kezdeményeztem, hogy legyen egy ilyen csali a kínálatunkban. A Fire Tiger névre hallgat. Nekem a leginkább a nyári hónapokban működött ez a szénhidrátos jellegű csali. A Monster csali különlegessége jelen esetben is, hogy 2 szín társul ehhez a bomba csalihoz. Jelen esetben egy bordó, mely a tüzességre utal, itt a bors, illetve egy világosabb barna szín, ami a barackra utal. Fontos megemlíteni a Monster Hard 24-es boilik esetében, hogy nem csak a színekben jelenik meg ez az elsőre különleges kombináció, hanem a boili tésztájában is, hiszen ahogy láthatjátok, 2 különböző tészta van összegyúrva, így alkot egy igazán különleges csali. Természetesen ez az íz is megjelenik az eddig létező Monster változatokban, ami jelent 2 pop-upot, ami dobozonként 2 méretet tartalmaz, a kisebbik a Method, míg a nagyobbik a Big Carb, illetve a Monster Magnum, amelynek a külső rétege vízhőfoktól függően 1-3 óra alatt oldódik le, míg a belső magja, ami egy keményített, könnyített változat, akár 72 órát is kibír a hajszálelőkén. Ahogy már megszokhattátok, ezen termékcsaládon belül megtalálható Monster Pellet Box is, mely különböző méretű, illetve színű pelletszemeket tartalmaz. Fontos megemlíteni, hogy ebben a boxban, dobozban található egy aromafolyadék is, mely a pelletszemek felpuhítására, illetve további ízesítésére kiválóan alkalmas. Tartozik még ehhez a termékcsaládhoz egy booster gél is, mely egy kimondottan sűrű folyadék, kiváló metódhorgászatokhoz, akár a megtöltött kosár további aromásítására, illetve nagyon kedvelem használni PVA tasakos horgászatok során, amikor a tasakba még további folyadékot csepegtetek, kiváló a csalogató hatás növelésére. A következő újdonságok bemutatása előtt egy rövid, de életszerű gondolatot szeretnék megosztani a kedves nézőkkel. Már évekkel ezelőtt beszéltem arról, hogy az etetőanyagok kontra mikropeletek fogyása milyen módon, milyen arányban viszonyul egymáshoz. Jól megfigyelhető az, hogy egyre kevesebb etetőanyagot használnak a horgászok. Itt a klasszikus őrölt, poros etetőanyagokra gondolok,
Addig, amíg évekkel ezelőtt teljesen normális trend volt, hogy 3-5 kilós tasakokból rendkívül nagy mennyiséget adtunk el, addig az utóbbi években azt látjuk, hogy az etetőanyagok felhasznált mennyisége drasztikusan csökken. A horgászok döntő többsége egy átlagos horgászat során is nagyon ritkán használ el 1 kg etetőanyagot, ezzel szemben előszeretettel használják a különféle mikropeleteket, a pelletboxokat, amelyekből gyakorta 300-400 g is elegendő egy átlagos néhány óraosztás horgászatra, amely során akár 50-100 kg halat is megfoghatnak csekély, maroknyi mennyiségű csalogatóanyaggal. Tehát drasztikusan átalakul, formálódik a nagypontyhorgászat és a metódféder horgászat által felhasznált csalogatóanyag bázis. Egyre inkább a horgászok a minőség irányába koncentrálódnak, kevesebbet, de a lehető legjobb minőséget szeretnék használni a mennyiség helyett. Ha ezeket összerakjuk, akkor tulajdonképpen már csak időkérdése volt, hogy mikor hozzuk forgalomba az előttem látható termékeket, amelyeket pelletbomb névre kereszteltünk el. Ezeket fogjuk most Sipivel közösen bemutatni. Az itt látható termékek, azok pelletek présel tablettája. Ugye az ötletadó az a busa tabletta volt, amelyet már eredményesen használtunk fenéken történő felkínálás esetén is, és gyakran előfordult az, hogy miközben busát szerettünk volna fogni, keszekfélék vagy akár ponty vette fel a csalit. Ekkor jött az az ötlet, hogy mi lenne, ha olyan tablettát készítenénk, amely kifejezetten a pontyhorgászatot szolgálja, és erre mi más lehetne a legjobb alternatíva, mint az, amivel pontyra horgászunk, tehát pellet. Gyakran szembesülünk azzal, hogy bármennyi informatív tartalommal is szolgálunk, a legtöbb horgásznak még így is problémát okoz a pelletek megfelelő előkészítése. Nos, azt szerettük volna, hogy ez többet ne okozhasson problémát senkinek, és ezért készítettük el így, ebben a formában ezeket a tablettákat, melyek garantáltan ott dolgoznak és ott kínálják fel a pelleteket, ahol a pontyot szeretném megfogni. A rendszer úgy válik teljessé, hogy természetesen ezen tabletták könnyed felkínálásához kínálunk egy komplett végszeréket, amelynek a neve Pelletbomb Casting Racket 50 g-os méretben, a dobozából kivéve elsőként, ami szembetűnő, az egy hosszú vezetőszár. Ennek az alsó részén van egy 50 g-os eracélra elkészített áramvonalas ólom, ennek a végében van egy forgó beleöntve, és mint látható, van egy monofil előkéből elkészített, dérig füllel rögzített csalitüskés horogelőke. Az ólomnehezéket letekerve, amelynek a belsejében egy fém menetes rész található, hogy jó néhányszor felle lehessen tekerni. Nincs más teendő, mint erre a fémszárra a préselt pellet tablettát felhúzni. A tabletta felhelyezése után vissza kell tekerni az ólomnehezéket, tablettát az ólomra rátolni, majd utána egy wafter vagy pop-up csalit a csalitüskére feltűzni. Ettől egyszerűbben és tisztán, anélkül, hogy összekennénk a kezünket, használható végszereléket szerintem nehéz most elképzelni. Ráadásul a kialakításnak köszönhetően ezzel a több mint 100 g-ot meghaladó ösztömegű végszerelékkel elképesztő nagyot lehet dobni. Egy megfelelően erős féderbottal, vagy egy általános pontyozóbottal könnyedén dobhatunk 100 méter fölé vele, és természetesen előtte a főzsnorhoz rögzíteni kell, ez történhet egy karabinerrel, vagy direktbe belekötve, ki hogy szereti. Megmutatom, hogy vízbe hogyan működik ez. Jelen pillanatban az induló választék 4 különböző ízváltozatot tartalmaz. Talán az egyik legfogósabb az Aquagarant alapú peletekkel kombinált változat lehet. Van ennek egy Aqua Uni alapú, van ennek egy Aqua Classic alapú változata, különböző ízesített és színes peletekkel kombinálva. Van 2 édes és a legnépszerűbb aromákkal ízesített és elkészített változat, ebből az egyik a mangó, a másik pedig az ananász. Nem véletlenül vannak 2 sorban elhelyezve itt ezek a termékek, ugyanis 2 változatban kerül forgalomba. Az egyik
az quick, a másik pedig slow oldódási sebességgel rendelkező, tehát gyors és lassú oldódású. A gyors oldódású változat az 3-5 percet bír ki a vízben, egyben, de hogyha a vízhőmérséklet hidegebb, akkor akár 10-15-20 percig is egyben maradhat. A lassú oldódású változat az 30-45 percig marad egyben, de természetesen a vízhőmérséklettől függően ez is lehet akár 1 óra is. Minden dobozban 3 darab ponty tabletta található, amelyek közül akár egyet így kézbe véve elsőként nem tűnik túl nagy mennyiségnek, de mivel préselt peletekről van szó, amikor ez feloldódik, felpuhul, akkor tetemes 2 maréknyi mennyiséget tesz ki. Ez a komplett rendszer átmenetet képez a method feeder technika és a PVA-beges technika között, de annál lényegesen egyszerűbben használható. A pontyos pelletjeink közül immár a 3. éve a legnépszerűbb és legnagyobb darabszámban eladott termékcsaládunk, a Carp Micropellet. Sikerének a titka, hogy rendkívül széles felhasználási területet biztosít, amiben gyakorlatilag bárki megtalálhatja a számítását, hiszen használhatjuk alapozóetetésre, használhatjuk önállóan kosárba töltve, ha megnedvesítjük, vagy keverhetjük etetőanyagokba is. Szintén fontos tényező a széles íz- és színválaszték, ami összesen 9 tagot számlál, amelyek között gyakorlatilag bármilyen időszakra megtalálható a fogós megoldás. 2026-tól egy új íz kerül a Carp Micropellet repertoárba, ami a juharbanán. Ennek a terméknek az alapját a tavalyi évben forgalomba került Max Motion termékcsaládon belüli juharbanán termékek adták. Sokan kérték, hogy a metódhorgászoknak vagy féderhorgászoknak is készítsünk erre a vonalra használható terméket, így ez a mikropellet immár számukra is elérhető. A pellet sajátossága, hogy nagyon kellemes, édes, gyümölcsös aromával rendelkezik, a színezete pedig feltűnő fehér, illetve citromsárga. Ha már metódhorgászatnál tartunk, akkor mindenképpen érdemes megemlíteni, hogy 2025 év közben került már ez a termékcsalád bővítésre azokkal a peletekkel, amelyek Aquagarant alapúak. Ez 6 féle változatot jelent, ugyanis ezek azok, amelyek a leggyakrabban kerülnek metódkosárba. 2 mm-es és 4 mm-es változatokban érhető ez el a palettán belül, univerzál, tehát uni, klasszik és uni plusz klasszik változatokban. A pelletbomb kapcsán már említettük azt, hogy sok horgásznak problémát okoz ezeknek a mikropelleteknek a bekeverése és olyan tapadóképességűvé alakítása, amely azt eredményezi, hogy metód féderkosárba vagy akár pelletféderkosárba töltve megfelelően felkínálhatók legyenek. Mi megoldottuk ezt a problémát, és 2026-tól forgalomba kerül a Ready Method Pellet termékcsalád, amely ugyanazokban az ízekben kerül ugye a polcokra, annyi különbséggel, hogy ezekben a tasakokban már használatra kész, megnedvesített állapotban találhatók meg a pelletek. Ezeket, ha kijöntjük, azonnal metódkosárba, illetve bódáskosárba tölthetjük, és eredményesen horgászhatunk velük. A Tornado termékcsaládunkat a tavalyi évben bővítettük a Smoke változatokkal, ezek a Red Devil és a Champion Corn. Ezt a sikersorozatot szeretnénk folytatni, idén a sárga dinnye ízesítésű változatokkal, amelyek megtalálhatók lesznek Method Mix, mikropellet formájában, valamint a jól ismert Tornado csalik is megtestesülnek ebben az ízben, tehát Pop-up Pixel, Wafter és a Method csalik. Ezen kívül természetesen a metodozások során előszeretettel használt aromák is bővülnek, sárgadínnye ízesítéssel, tehát az aktivátorgél és az aktivátor spray termékcsaládok is. A Tornado Smoke csalogatóanyagok és csalik különlegessége, hogy vízbe kerülve rendkívül élénk színt bocsátanak ki,
Ugye a Red Devil az ilyen bordó színben, míg a Championcorn zöld színben pompázó felhőt bocsát ki oldódás közben. Az új sárga dinnye ízesítésnek, ha ránézünk, akkor láthatjuk, hogy narancsárga az uralkodó színe, azonban vízbe kerülve nagyon élénk, fluo zöld színt bocsátanak ki. Nem tudom, hogy Magyarországon van-e olyan pontyhorgász, aki ne próbálta volna valamelyik gumikukoricánkat. Mielőtt hozzáfogtam volna ez a rövid bevezetőhöz, végig gondoltam, kiszámoltam, 11 éve van forgalomba a kínálatunkban, és emlékszem rá, hogy amikor először forgalomba hoztuk a Spécikorn gumikukoricákat, 10 darab volt, illetve hát mind a mai napig ugye a legkisebb tégelyben 10 darab van, akkor mekkora felháborodást keltett ez, hogy úristen, 10 darab gumikukoricáért egy vagyont kifizetni, hát ennek semmi értelme. Na most azok, akik kipróbálták, időközben belátták, hiszen saját maguk tapasztalhatták meg, hogy 10 szem gumikukoricával szinte végig lehet horgászni egy teljes szezont, ugyanis a horgászat után vissza lehet tenni a tégelybe, hogyha azt nem veszítettük el, és újra szinte végtelenszer felhasználható, és rengeteg halat lehet vele fogni. Illetve nem kérdés, hogy egy termékcsalád ebben a rendkívül gyorsan változó világban, ha megél 2-3 évet, az már isteni csoda, nem hogy 10 plusz 1 évet. De a termékeink iránt mutatkozó érdeklődés nem hogy csökkenne, hanem évről évre fokozódik. És együttvéve ezekből a gumi-imitációkból, ezekből a gumicsalikból több 100 000 tégelyel adunk el minden évben. A legsikeresebb ebből a Limited Edition, azaz a limitált kiadású változat, amelybe minden évben új ízeket teszünk, a fogyáslista alapján egy kikerül, egy pedig a helyébe lép. Jelen pillanatban ebben a választékban elérhető a mango, a tutti frutti, a mézes pálinka, a csípős barack, a vörös ördög és a krill. Viszont a számok makastények, mivel az elmúlt évben a legkevesebb a krillből fogyott, ezért ez ebből a kínálatból bármennyire is fogós kikerül. És már is a helyébe lép egy új fogós íz, a juharbanán. Ez a csaliszett megvásárolható így egyben, de természetesen külön-külön is. Minden tégelyben 16 szem levegő gumikukorica található, ebből 8 extra, megaméretű, míg 8 normál méretű, és ezek között van sárga és fehér színezetű. A gumikukoricák népszerűségét továbbvíve egy hasonló, de még nagyobb felhajtóerővel rendelkező, szuperpuha, Spécikorn Pop-Up névre keresztelt termékkel jelentünk meg az elmúlt évben, 2 különböző méretben, 8 és 10 mm-es méretekben. Ennek a sajátossága, hogy rendkívül puha, ellentétben a másikkal, amely egy kicsit keményebb. A puhaságát mi sem jelzi jobban, mint az, hogy ilyen szinten lehet nyújtogatni. Ez az állag lehetővé teszi azt is, hogy akár horogra is feltűzzük, és így kínáljuk fel. Nagyon tiszta, finom aromákat használunk ezek ízesítésére, és a tavaly megjelent sweet corn, azaz édes kukorica ízesítés mellett most ettől az évtől elérhető lesz egy még ütősebb, még intenzívebb ízben, a sárga dinnye ízesítésben is. Ugyanebből a szuperpuha anyagból készül egy nagyobb méretű, 14 mm átmérőjű golyó, amely Soft Pop-Up Boilie névre hallgat. Mivel a csali mérete nagyobb, ezáltal ugye a felhajtóereje is lényegesen nagyobb, ez már szelektív pontyhorgászatot is lehetővé tesz. Bizonyára sokan emlékeznek rá, hogy Fias Dénes barátommal az elmúlt év áprilisában a Duna folyón egy fergeteges horgászatban volt részünk, és szinte kivétel nélkül minden nagytestű pontyunkat és amúrunkat ezen csalik valamelyikével fogtuk. Ez a tökéletes golyóformájú csali, a közepén egy fűzést segítő furattal van ellátva. Az elmúlt évben került forgalomba 3 különböző ízesítésben, sweet corn, azaz édes kukorica, mango és ananász ízesítésekben, és 2026-tól ebben a választékban is megjelenik a sárga dinnye. Még egy gondolat erejéig
visszatérve a korábban említett Dunai filmünkre. A film megjelenése után nagyon sokan szavaztak bizalmat ezeknek a csaliknak, nagyon sokan próbálták ki, és nem tudom, hogy a cégünk életében volt-e már olyan csali, ami ennyi pozitív visszajelzést kapott. Ugye a legtöbben pont vadvizeken, Dunán, Tiszán, csatornákon, Balatonon próbálták, és elképesztő mennyiségű nagytestű pontyot és amút fogtak ezek segítségével. Rendkívül egyszerű, nagyon megbízható, strapabíró csali, nagyon jól szelektál egyébként a keszeges, törpehacsás vizeken is, és a fogossága nem azt mondom, hogy garantált, mert ilyen csali nincs, de jó eséllyel segít hozzá titeket is, egy ilyen egyszerű csali, akár életetek pontjához. Nagyon sok felhasználási tippet adtunk már ezzel kapcsolatban, a korábbi filmekben megtaláljátok ezeket is. A levegő csalik sorát egy Busapufi Set névre keresztelt, nagyon praktikus tárolódobozban elhelyezett csaliszettel zárnám. Korábban már árusítottunk hasonló terméket, az Féder Pufi Set néven volt forgalomba, viszont abban sokkal kisebb méretű levegő golyócskák voltak, amelyek az idő igazolta szükségtelenek, mindenkinek a nagyobb méretű levegő golyócskákra van szüksége, ezért ezt átalakítottuk. A busahorgászat során gyakran használt népszerű csaliról van szó, és ebbe midi, maxi és extra, tehát 3 különböző méretű, több különböző színű és ízesítésű golyó került. Összesen 12 különböző csali változatból lehet válogatni ízlés szerint. Folyamatosan fejlesztjük és bővítjük a ruhakínálatunkat, igyekszünk a legjobb anyagok felhasználásával még jobb és még vagányabb termékeket megalkotni. A ruhakínálatunkban különös figyelmet fordítunk az UV-álló termékekre, amik a legjobb anyagok felhasználásának köszönhetően az mellett, hogy trendik, garantált védelmet biztosítanak a felhasználóik számára. A rajtam látható ruhadarab egyébként az egyik legnépszerűbb, legnagyobb darabszámban eladott termékünk, amit az idei évre egy kicsit újra dizájnoltunk, és ezzel a hookit, azaz szlengesen akazd meg, fogd meg, csípd meg felirattal láttunk el. Ez az eddig jól megszokott arcmaszknak köszönhetően biztosít védelmet az arcunk számára, illetve ezeknek a kis légzőnyílásoknak köszönhetően nem fog párásodni a szemüvegünk sem. A Hookit Set részét képezi ez a dizájnos, színben passzoló baseball sapka is. Ha a sapka esetleg valakinek kevés lenne, vagy a kapuszni zavarná, akkor a maximális védelem érdekében kínálatunk részét képezi egy ilyen nyakvédővel ellátott kalap is. A rajtam látható kék felsőn kívül egyébként ebből még van egy zöld pontyos változatunk is, amit már a kedves nézők láthattak Rokolya Petin és Gáboron a Horvátországban forgatott Zájárkétevon készült filmükön. Akik viszont figyelemmel kísérik a filmjeinket, azok egy másik 2026-os újdonságot is felfedezhettek már, ugyanis ebből a felsőből elérhetővé válik egy szürke, ragadozó halas változat is, melyet Gáboron láthattatok a Rhône folyón forgatott harcsás filmében. De ugyanezeket a ruhákat használta extrém körülmények között Afrikában is. Aki ilyen területre készül, annak nyugodtan mondhatom, hogy kötelező, már hogyha felelősségteljesen gondolkodik, és nem akar pecsenyevörösre sülni mondjuk ilyen köveken, akkor kötelező olyan ruházatot magával hozni, amely 100%-ban UV-álló, amely megvédi a testét. Azt gondolom, hogy kevés ember tud ettől hitelesebben beszélni ezekről a ruhákról, mint jó magam, hiszen a legjobb tesztalany én magam vagyok, és azok, akik figyelemmel kísérik a munkásságomat, akik látják a filmjeimet, azok láthatták, hogy a nyári időszakban is mindig hosszú ruhát viselek. Ennek egyszerű az oka, az átlagostól érzékenyebb a bőröm, de hát ez nem halálos betegség, erre, hogy odafigyel az ember, akkor ez megelőzhető, és egyre jobb és jobb ruhákat tudunk a saját kínálatunkban is felsorakoztatni. Ami rajtam látható, az egyik 2026 évben forgalomba kerülő, nekem nagyon tetsző harcsás UV-álló ruházatunk. Több különböző változatban kerülnek egyébként forgalomban, most már van kifejezetten a pontyhorgászoknak, van nevezzük a fégyerhorgászoknak, vagy az általános horgászathoz javasolt kékszínű változatban, és van ebben a szürke, illetve fekete mintákkal tarkított vagy díszített ragadozóhalas változatban is. Persze ilyenkor sokan mondják azt, hogy
csak ilyen területeken kell, ahol ugye extrém magas az UV-sugárzás, mert ugye nem elég az, hogy süt a nap, itt ami veszélyt jelent, az az UV-sugárzás. A skála legmagasabb értéke, amit mérnek, az 14-es. Na most itt, illetve hát ezekben a zónákban nem ritkán 10 fölötti az UV-sugárzás mértéke, amely extra magas értéket jelent. De az egészben a legdurvább, hogy nálunk Magyarországon is már az utóbbi időben a legmelegebb nyári napokon bizony megközelíti vagy eléri ezt az értéket. Tehát nem véletlen van az, hogy Magyarországon is egyre több magára odafigyelő és tudatosan gondolkozó horgásznak tudunk ezekből a fajta ruhákból eladni. Persze sokan mondják, hogy nekik elegendő a naptej is, az is megvédi őket. Ez mindenkinek a saját döntése, de a saját tapasztalatomból tudom azt, hogy azok a szabad felületek, mint például az arcom, amelyet időnként szoktam naptejjel bekenni, nem 100%-ban megvédhető a legmagasabb faktorral vagy UV-védelemmel ellátott naptej esetében sem, mert egyszerűen ledőrzsölődik. Az ember óhatatlanul az orrához, az arcához nyúl, iszik, bármilyen dolgot csinál, amivel ezt ledőrzsöli, akkor már nem tudja ellátni a védelmet a naptej. És akkor ilyenkor jön az, hogy oké, akkor mivel védjük? Mondjuk egy olyan pólóval, mint például ez, amelyet ha felhúzok, akkor teljes egészében tudja védeni a teljes arcomat és az orromat. A régebbi ruháink, vagy amiket egyéb helyeken vásároltam, amíg nem volt a saját kínálatunkban ilyen ruházat, azért utáltam így használni őket, mert folyamatosan bepárásodott a napszemüvegem. Mint látjátok, ezen van lélegzőnyílás, így miközben beszélek, a pára el tud távozni, és nem a napszemüvegemen csapódik az le. Az orrunk és az arcunk előső része mellett a másik legkönnyebben leégésre hajlamos testrészünk az a fülünk. Tehát, hogyha ezt sem védjük, hiába vettünk fel egy baseball sapkát, és mondjuk csak ennyire hajtottuk fel ezt a nyakvédőt, vagy ezt az arcmaszkot, akkor sajnos leéghet a fülünk, ezért természetesen ez úgy került kialakításra, hogy a fülünket is teljes egészében megvédje. És ha nem akarjuk, hogy a fejünk megfőjön, akkor még ezt a kapusztit föl lehet venni, ezzel a madzaggal a szorosságát be lehet állítani, ha fúj a szél, akkor pedig meg lehet kötni, hogy ne tudja a szél lefújni a fejünkről. Amikor ilyen ruhákról esik szó, és ilyenben jelenek meg, akkor azok az emberek, akik még soha nem próbálták, elsőként mindjárt azt kérdezik, hogy de hát nincs meleged ebben a ruhában. Tehát amikor fölveszünk egy hagyományos pamut pólót, ilyen tűző napon úgy érezzük, hogy megfőlünk benne. Na most ezek a ruhák olyan speciális anyagszerkezetűek, amelyek egy minimális szellő hatására is hűsítő hatásúak. Mint látható, ha közelebbről megmutatom, egy ilyen speciális mély sejtrács szerkezetű maga az anyag, ez a legmodernebb, legújabb és talán egyik legjobb minőségű UV-álló alapanyag. Szóval ebből készült ez a ruházat is. Ez a szél már nagyon erős, de ettől lényegesen kisebb szellő is elegendő ahhoz, hogy ne legyen benne melegem. Persze bármennyire is praktikus, meg hasznos egy-egy ruhadarab, azért tudomásul kell venni azt is, hogy ezek mind divattermékek, tehát hogyha nincsenek jól dizájnolva, ha nem elegáns, vagy nem megfelelő az adott módszerhez, akkor lehet az bármennyire is praktikus, a horgászok nem fogják azt felvenni. Én úgy gondolom, hogy ebben az összeállításban, amelyen 3 különböző fajta hal, csuka, süllő és harcsa látható, kifejezetten passzol a ragadozóalas horgászmódszerhez. Remélem nem csak nekem, hanem a módszer iránt érdeklődő és a bőrüket megvédeni akaró horgászok is értékelik ezt, és tetszeni fog nekik is. Mindemellett természetesen a szett akkor válik teljessé, hogyha ez egy tökéletesen passzoló sapka, jelen esetben egy harcsafejjel ellátott fekete alapszínű, de hátul rácsos sapka passzol, illetve jól látható, hogy a kezemet is védem UV-álló kesztyűvel, és mit sem érne az egész cucc, hogyha nem passzolna hozzá, meg nem lenne hozzávaló UV-álló nadrág is. Ez a nadrág is egyébként teljesen új a kínálatunkban. Ha közelebbről megnézzük, akkor látható, hogy ennek is az anyagszerkezete egy ilyen négyzetrácsos, nagyon stapabíró, nagyon ellenálló anyagról van szó, UV-álló, és emellett természetesen egy nagyon fontos követelmény, hogyha mondjuk vízbe kell menni, nedves lesz a nadrágunk, akkor gyorsan meg is száradjon. Ez rendkívül gyorsan kipárologtatja a vizet, nagyon gyorsan megszárad, és nem kell attól félni, hogy a fenekünk vagy a combunk vizes maradva esetleg felfázunk. Ez használható így teljes hozban, vagy pedig, hogyha folyamatosan vízbe kell sétálni,
Ilyen esetben elegendő lecipzározni, és már is rövidnadrágként használható, mint ahogy a legutolsó afrikai túrámon Gabonban is használtam. Köszönjük a megtisztelő figyelmet! Úgy gondoljuk, hogy idén is lesz mivel próbálkozni, lesz mit felfedezni. Bízunk benne, hogy ezen újdonságok valamelyike hozzásegíti a felhasználókat akár életük legnagyobb fogásához is. Hogyha kiemelkedő fogást sikerült elérni, akkor megkérjük a kedves horgászokat, hogy küldjék el nekünk a fogáskukac@haldorado.hu e-mail címre, amelyet örömmel teszünk közkincsé a közösségi oldalainkon. Jó kívánságaimmal zárnám ezt a filmet. Mindenkinek azt kívánom, hogy rosszabb éve ne legyen, mint az előző, kevesebbet semmiképpen se horgászon, legalább egy nappal többet tudjon eltölteni 2026-ban a vízparton, mint ezt tette 2025-ben. Biztosra veszem, hogy e film megtekintése után sokakban körvonalazódott, hogy melyek azok a termékek, amelyeket szívesen kipróbálnának, sőt, akár egy listát is készítettek erről. Hogyha ez valóban elkészült, akkor nyugodtan írják le, osszák meg velünk is ezt kommentben e film alatt, és ígérem, hogy tavasz végéig kiválasztok 5 olyan szerencsést, akik az általuk összeírt és kiválogatott termékek listáját maradéktalanul meg is kapják. Jó évet, sok szép halat kívánok mindenkinek!